Győr-Moson-Sopron megyéből Öntésmajorból jelentkezünk, ahol egy hagyományos kovács tűzhelyet is meg lehet tekinteni, amely mobilis, hiszen kereke van. Ezt ön készítette? Igen, én készítettem, egy 1920-as években készült másolata, ez a kovács tűzhely, és úgy működik, hogy a pedál lenyomásával meg fognak csinálni a kerekeket, és a ventilátor fújja a tűztérbe a levegőt, és a levegő táplálja a kovács szenet, ami föl tudja melegíteni a vasat. Megnézzük az íjászokat, és akik hagyományos honfoglaláskori íjakkal dolgoznak, bár ezeket nyilván hamarabb készítették. Igen, ezek másolatai annak a íjnak, amivel honfoglaló eleink ide bejöttek a Kárpát-medencében, annak idején ez a honfoglaláskori magyar reflexíjnak is hívják. Ki lehet próbálni ezt is ma? Ki lehet próbálni Önök mellett állnak a hajdúvitézek, ők már puskával láthatók, ez egy modernebb kor, közben egy fiatalember halat fog mellettünk, az is kipróbálható, és megérkezünk a kecskesajthoz is, hiszen az is van itt Öntésmajorban. Készíti a kecskesajtot, hogyan készül? Hát saját kecskeink tejéből készítjük, édes alvasztással, a sajtot elkészítettük, most már leszűrjük, és akkor utána formába tesszük és préseljük. Szent Mihály napkor van az állatoknak a behajtása, illetve az elválasztás, innentől fogva tovább mi már nem fejünk az állatok téli pihenőre, illetve az emberek is pihenőre. A fazekasok is itt vannak, ők is dolgoznak, őket is meg lehet nézni közben. Ki is lehet próbálni azt, hogyan dolgoznak. Ebből mi lesz? Ebből egy asztali világváza lesz, ami tulajdonképpen hagyományos módon készül kézi munkával. És van egy kis tanulóm, a segítségem, aki elfáradta az agyagomat, és megtanulja, hogyan kell készíteni. Átadja a tudást. Átadja a tudást neki, igen. Most pedig én kicsit megijesztem. Próbáljuk meg, milyen a boldogfánk. A rózsafánk? Nem mutassa meg, hol hanem a hivatalos neve boldogi nagy rózsa. Tudni kell erről a nagy rózsáról, hogy ez eredetileg nem Rábaközi, illetve nem Kapuvári. Pest megyei? Igen, a Boldog községből való, és a receptjét én is az internetről, illetve egy leheletvékony réteg lesz a formán, és ebből lesz a fánk? Igen, ebből lesz a fánk. Forró olajban? Igen. Fontosnak tartjuk, hogy mind a szabadtűző lovagrendnek a tagjai, nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy más tájegységeknek az ízeit, a kultúráját, étkezési kultúráját is elhozzuk a mi tájegységünkre, és itt kerültem kapcsolatba ezzel a boldogi nagy rózsával, amit meg kell, hogy mondjam, szinte minden rendezvényen készítünk, és azt kell, hogy mondjam, hogy a legnagyobb sikerrel és a legnagyobb megelégedéssel. Meg lehet, túl sokat beszélt róla, szeretnénk megkóstolni. Természetesen, és örülnék, és megtiszteltetés megvenném, ha igen, természetesen. Nagyon érdekes a tésztája. Ropog. Na, nem akartam elrontani. Köszönöm.